A tűzoltó szakma rejtelmeiben mélyedhettek el az érdeklődők a bátaszéki önkormányzati tűzoltóságon. A gyerekek élvezettel próbálták ki a különböző felszereléseket, majd nem csak a tűzoltó autóba, hanem annak a tetejére is felülhettek. Ezért szeretem a tűzoltót. Tűzoltót? Meg mit csinálnak a tűzoltók egyébként? Oltják tüzet. Majd a kicsik tárlatvezetésen vehettek részt a bátaszéki tűzoltóságon. A gyerekeket leginkább a tűzoltó sisak, a bevetési ruha és a tűzoltó autó érdekelte. Az 5 éves Marcel azonnal ki is próbálta az egyik felszerelést. Édesanyja azt mondja, a kisfiút nagyon érdekli a tűzoltók világa, és hősként tekint rájuk. Éppen ezért jöttek el idén is a múzeumok éjszakájára. Szerintem érdekes, hogy mit csinálnak, mert nem mindenki lát ebbe bele, így, hogyha nem látjuk. Eszközöket is kipróbáltatok esetleg? Igen. Miket? Sisakot, ruhát is talán fölpróbált tavaly. Autóba beült, megnézte, hogy milyen belülről ment vele egy kört. Az előadást a tűzoltóságon legrégebb óta dolgozó Tresner József tartotta, aki érdekes történetekkel, régi dokumentumokkal és igen látványos tűzoltó felszerelések bemutatásával tette élvezetessé ezt a rendhagyó estét. Ez a 60-as évek sisakja. Ez mennyiben más, mint most én az is azért védt a fejüket. Igen, ezen is ugye volt egy kepi, amit le lehetett húzni. A mai napig lehetne használni mégis, mert ugyanúgy üvegszálasból készült, mint ezek. Csak hát azért korszerűség, mint nem volt lámpa, de kell mondjam, azért lámpát föl lehet szerelni, meg az egy kicsit a kivitele is más. A kiállított tárgyak közül kitűnt az amerikai akciófilmekből ismert bevetési ruha és légzőkészülék. A tűzoltók napi használati eszközeiből állítottunk egy pár eszközt. Az például, amit kérdeztél, az egy védelmi bevetési ruha. Fölöltözünk abban a ruhában, hogyha megfordulsz, mert tudjuk mondani, a sima rendes bevetési ruhában. Ezt ugye a légzőkészülék rajtunk van, ezt fölveszünk rá, és akkor ezt hermetikusan lezárja a tűzoltót, hogy milyen nem. Milyen savak, lugok. Gyakran használnak ilyet? Nem. 1883-ban alakult meg a tűzoltó egyesület, most már ugye egyesület, de akkor önkéntes tűzoltó testületként alakult meg. A tálat legrégebbi darabja egy 140 éves tűzoltó sisak volt. Ez még hagyaték. Uh-huh. Ez egy hagyaték. Ez a saját tűzoltóink használták. Ez a 1880-as évek, ez egy sima tűzoltó, beosztott tűzoltó, az pedig ahogy a sárga zsikkal, az a parancsnoki sisak, de ebből voltak már te díszesebbek is, részveretes, meg egyéb ilyen. Hát attól függ, hogy ki hogy engedhette meg magának, mert régen is az odafigyeltek a részletekre. Sajnos régi kori tűzoltó ruhánk az nem maradt meg, de viszont az első parancsnoknak a sapkája az a vitrínben megvan. 1883-tól egészen ez a pénztárkönyv, ez is ugyanakkor. 1883. Igen, 1883. Ez a jegyzőkönyvünk. Ugye itt az összes esemény, ami történt a nagyközségbe, azt mint lejegyezték, ez egészen 46-ig. 46-ig, igen. Bóta Gyula, a tűzoltóság parancsnoka azt mondja, rengeteget változott lánglovagok eszköztára és az általuk használt technológia is. Ezt szerették volna megmutatni ezen a tálatvezetésen. A jelenlegi tűzoltó technika ugye azért sokat fejlődött, ha csak mondjuk egy légzőkészülőkről, egy modern légzőkészülékről, vagy akár egy bevetési ruháról beszélünk, de nyilvánvalóan mondjuk egy modern gépjármű fecskendő is teljesen más, mint az itt mögöttem látható lovaskocsi fecskendő, illetve a különböző lajtos kocsik, amik korábban voltak. Most már ez azért össze van gyúrva, nagyon jó ki van találva az a technika, amivel most jelen pillanatban dolgozunk. Én mindenképpen szeretném rávenni a gyerekeket, felnőtteket, lesz rá arra lehetőség, hogy menjünk a gépjármű fecskendővel, hogy érezzék, hogy milyen az, amikor egy nagy tűzoltó autóban vagyunk. Mert a bátaszéki tűzoltóság bőven az 1800-as évek végén megalakult, mint önkéntes tűzoltó egyesület, és hát innen a kronológiát mutatjuk be folyamatosan, hogy hogyan változott, hol volt korábban a tűzoltóság, és hogy hol van most, hol dolgozunk mi. Eközben egy másik helyszínen, a bátaszéki tájház udvarán képzőművészeti és zenés program zajlott. Kovács Gábor muzsikus ismert dallamokat játszott le, ám a hangszer nem mindig volt szokványos. Előfordult, hogy egy felmosó nyelet vagy éppen egy biciklipumpát fújt meg. A gyerekek nagyokat kuncogtak, miközben jó ízűt haraptak a szervezők által sütött nutellás palacsintából. Játszottunk meg... A
Nénivel tanultunk német éneket. A múzeumok éjszakájára izgalmas programokkal készültek a Bátaszéki Művelődési Ház munkatársai. A tájházban tálatvezetésen lehetett részt venni, az udvaron német dalokat tanultak az érdeklődők a Heimat Tánccsoport jóvoltából, sőt különféle izgalmas anyagokból hangszert is készíthettek a gyerekek és szüleik. Idén igazából nem volt nehéz dolgunk, mert tavalyi év nagyon sikeresnek bizonyult. Elhívtuk Kovács Gábor muzsikust, aki ugye rendhagyó koncertet adott, tehát az érdekes hangszereivel, hangszerkészítéssel nagyon megfogta a gyerekeket, és még tavaly megígértették velünk a gyerekek, hogy idén őt visszahívjuk. Tehát így a fő produkció el volt döntve már tavaly, de ugyanúgy, mint tavaly, idén sem hagytuk ki a kézműves foglalkozásokat, a palacsinta sütést és evést, illetve, ami a legfontosabb talán, a tájháznak a nyitvatartását, az ingyenes megtekintését és az itt létet. Hát célunk mindenképp az, hogy a tájházat kicsit közelebb hozzuk az emberekhez. Tehát ne csak múzeumként, kiállítóhelyként gondoljanak rá, hanem akár rendezvények helyszíneként is, ahova a gyerekek már rutinosan, ismerősként jönnek vissza. Ugye több ilyen alkalom is van az évben, tehát itt húsvét hétfőtől kezdve, múzeumok éjszakája, és még sorolhatnám. De ezért van ez a program, hogy a gyerekek, a felnőttek, ha egyébként nem is jönnének el a Bátaszéki tájházba, de egy-két kísérő program, ami ide csalogathatja őket, akkor eljönnek, esetleg beismernek a szobába, ismerkednek a házzal, és ezzel az egész közeggel. A 17. alkalommal megrendezett Múzeumok éjszakája című rendezvénysorozaton több mint 400 helyszínen csaknem 2000 programot kínáltak a szervezők országszerte. A rendezvény központi témája az idén az utazás és a digitalizáció volt.